Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Én Mozsolics Róbert vagyok, a Csepel Zrt. Nevű kerékpárgyártó és forgalmazó cégnél dolgozom már 9 éve. Ez a Csepel Zrt. Azon kívül, hogy nagyon régmúltú és nagyon sok kerékpárt gyárt és forgalmaz, már 9 éve a MOL Bubi budapesti közbringa rendszer üzemeltetését is végzi. A Budapesti Közlekedési Központ a megrendelőnk, az ő megbízásukból most már 9 éve nyomatjuk az üzemeltetést. Egy kicsit nézzük meg a történetet, mert itt most beszélhetünk már kétféle bubi rendszerről. Én úgy hívom, hogy MOL Bubi 1.0, MOL Bubi 2.0. Az első setup az 2014-ben indult, akkor indult az egész szolgáltatás. 2021-ig üzemeltettünk, akkor jött egy üzemszünet, egy új tender, egy ráncfelvarrás, jobbá, szebbé, gyorsabbá lett a rendszer, ez egy igény volt. Nem volt egy olyan igazán hiper sikertörténet az első setup. Megjött a MOL Bubi 2.0, MOL Bubi 2.0 az 2021-ben indult. Itt a tendert megint megnyertük, és megint mi tudtunk üzemeltetni. Itt technológiai változások történtek, amitől szerethetőbb, könnyebben használható, klafább lett a rendszer. Például a vasak terén is a biciklik könnyebbek lettek, de ez nem számottevő egyébként, mert pár kilóról van szó, viszont tömörgumi helyett végre tömlős gumit használtunk, az öreg Dunlop találta ezt ki, szerintem felül írhatatlan dolog, tök jó, sokkal jobban tekerhetők a bringák, jobban szeretik az emberek. Ezen kívül kapott egy okos lakatot minden bicikli, most már nem kötelező dokkolónál lerakni elszállítási díjért cserébe, bárhol ott hagyhatod a városban, tehát sokkal könnyebben, gyorsabban zárható a bicikli, jobban működik ez a rendszer. Kapott egy új applikációt, ami azért volt nagyon fontos, mert a régi rendszerben a regisztráció nyögvenyelős volt, a bérlés folyamatok is bénábbak voltak, ilyen kártyával kellett ott szarakodni, most pedig egy applikációval villámgyorsan mennek a dolgok, nagyon könnyű regisztrálni, a jegyterméket pikpak megveheted, nagyon frankó az egész. Illetve, ahogy megindult 2021-ben ez a MOL Bubi 2.0, ott barátkoztunk össze az Atlassian Jira Ticket Management programjával. Ezt választottuk a jegykezelésre, ügyfélpanaszkezelésre. Leváltottuk az előző rendszerben lévő ilyen típusú szoftverünket. Egy kicsit számmisztikázunk, hogy lássátok, hogy milyen számokkal dolgozunk mi a MOL Bubi 2.0-ba, ez érdekesebb, mint az egy, sokkal durvábbak a számok. A indulásnál ez 2021 májusában volt, 75 000 regisztrált ügyfél volt, 150 hivatalos állomás Budapest szerte, mint kevés, 1200 bringával indultunk, ez viszonylag kevés volt. Szezonban 8-10 000 bérlés esett per nap, tehát azért elég durván voltak használva a bringák. Ez azt jelenti, hogy éves szinten 4-5 alkalommal volt egy kerékpár naponta kibérelve. Ez nemzetközi szinten hasonló rendszereket figyelembe véve, ez elég magas szám. Illetve a Jira beindult, és 28 000 ügyfélek által küldött jegy érkezett a kezdetekkor, és 100 000 olyan jegy, ami teljesen automatikus, az SLA megfelelőséget monitorozza a rendszerünkben. Na, eltelt 2 év, iszonyatosan bedurrantak a számok. Az történt, hogy 300 000 regisztrált ügyfelünk lett, ez köszönhető a könnyebb, gyorsabb regisztrációnak, illetve már 200 hivatalos állomásunk van, még nagyobb lett a terület, hogy még többet kelljen mocorogjunk. 2200 biciklinél járunk most, szerintem még bőven elférne még 2000-3000 bicikli a rendszerbe, akkor tudnánk tök faszán kielégíteni az elvárásokat, az ügyfél elvárásokat. Már a szezonban már 12-14 000, 40%-kal több bérlés történik, mint az induláskor. Ez már 6-7 bérlés per nap per kerékpár, ez nemzetközi szinten már igen magas, recseg, ropog a rendszer, iszonyatosan meg vannak terhelve a bringák, ami valahol marha jó is, mert legalább dübörög a rendszer, és most már 75 000 ügyfél jegy érkezett be ez alatt az idő alatt, és 130 000 monitor jegy, ami teljesen automata, ami az SLA megfelelőséget csinálja. Hadd kérdezzem meg, láttam, hogy sokan vagytok így Pestről. Valaki bubizik, vagy van bérlete? Ó, 3 versenyzőt is számolok. Jó, akkor van némi tapasztalat 3 versenyzőnek. Jó, nézzük, hogy milyen fajta Jira tiketekkel dolgozunk mi.
Ami teljesen automatikusan jön létre, záródik és kezelődik, ezek az SLA, a szerviz megfelelőségi szint mérőjegyek, amiben nagyon fontos, hogy ezeket a BKK állította fel, ha ezeknek nem felelünk meg, akkor máluszt kell fizetnünk. Ilyen a kerékpárok eloszlása, itt az a fontos, hogy bizonyos állomások prioritás szerint mennyi ideig lehetnek üresek, mennyi idő múlva kell nekünk odavinni bringát, vagy esetleg ügyfél bedokkol oda. Ezek a hibajegyek abszolút automatikusan nyílnak a zsirába, tehát figyeli a rendszer a bérlés szoftvert, hogy állnak az állomások. Ha a kritikus szintet elérjük, akkor nyílik egy hibajegy, van egy türelmi idő, a diszpécserünk látja, ha viszünk oda bringát, akkor hozzányúlás nélkül ez a jegy lezáródik. Ugyanígy van a kerékpár rendelkezésre állásra, és ott is van egy szintünk, amit minimum szám kerékpárnak rendelkezésre kell állni a városban, ami azt jelenti, hogy nincs rajta a hibajegy, nem rossz, működik a kerékpár, kerékpározható, illetve az egész rendszert, szoftvert monitorozza szintén a zsira, hogy ott nincs kihagyás, valami rendszer szünet vagy hiba. A másik nagy halmaz, amit az ügyfelek küldenek be, jegyek, itt a leges legnagyobb halmaz a bérléssel kapcsolatos problémák. Hát látjátok, mint egy napi 16 000 bérlésnél, hogyha csak kevés százalék problémát nézünk, az is sok ügyet jelent. Itt az úristen nem nyílt ki a lakat, atya világ, bezártam a lakatot, nem zárult a bérlés szoftveresen, megtámadott a King Kong, mindenféle dolog jöhet. Ezt nagyon-nagyon emberi időigényes volt kezelnünk, majd kitérek a végén arra, hogy a zsirával ezért nagyon-nagyon összemelegettem én, mert nekünk nagyon-nagyon sokat segített diszpécser fronton. Ezzel rengeteg melónk volt, és most sokkal könnyebb az ügy. Oké, tehát néztük ezeket az automatikus hibajegyeket, amik az SLA-t figyelik. Itt a zsira nagyon vizuálisan kirakja a diszpécsernek, hogy éppen melyik állomás milyen állapotban van. Lassan megnyílik a hibajegy, mert már üres x perce, valamelyik már intézés alá kerül, már azonnal vinni kell oda bringát. A legdurvább pedig a vörös kód, az pedig az, hogy már el is késtünk, már számolódik a málusz, úgyhogy oda már nagyon rohannunk kell, hogy ne fizessük rá a gatyánkat is. A bérlésekkel kapcsolatban nagyon sokféle variációja jön be a bérlési hibának. Egyébként ezzel kell a leggyorsabban foglalkozzunk, ugyanis ez zavar egy ügyfelt a legjobban, hogyha biciklizik, lerakta a bringát, és 30 perc ingyenességen belül ő úgy érzi, vagy így történt, és mégis számolt költséget a rendszer, mert lassan zárt a szoftver. Tehát ezeket urgent kell kezeljük, ezek nagy prioritást élveznek nálunk. A kerékpár hibákat is kezelnünk kell, azt az utcai brigád kezeli le, itt aztán rengeteg a fals, hibajegy, nehezen tekerhető a bringa, hát lehet, hogy nem vagy jó erőben, de természetesen van defektől elkezdve a nyereg nem állíthatóig. Ez is egy elég munkaigényes, de ezt nem a diszpécser kezeli, hanem ezt az utcán lévő emberek zárják le. Applikáción keresztül érkeznek ezek a hibajegyek, amik a kerékpárra és a bérlésekre érkeznek, és ezért a rendszerbe belettek különböző addonok rakva. Például nem API-n keresztül jönnek ezek a hibajegyek, hanem e-mailen keresztül. A Yeti azt lehet, hogy ismeritek is, szerintem az is valami Atlassian közeli valami, mert a múltkori meetupon itt találkoztam egy Yetis emberrel, és nagyon jót beszélgettünk. Szóval egy ilyen addon is van. A scriptrunnerek abban segítenek nekünk, hogy ez a monitoring systemnek a kalkulációja átfordítható legyen azokra a számokra, amit a BKK, mint megrendelő elvár tőlünk. Magyarul hogyan forintosítjuk a hibáinkat későbbiekben, hogy mennyi büntit fizessünk. Ezekben az exporterek is segítenek, amik átalakítják a zsirában lévő jegyeket olyanná, hogy az aztán például egy teljesítési igazoláshoz csatolható legyen, teljesen érthető mindenki számára. Automatizációk a zsirában, ezek voltak egyébként a kedvenceim. A MOLBubi 1.0-ban is volt jegykezelő rendszerünk, de ott például ezek az automatizációk egyáltalán nem voltak, és itt ez nagyon nagy segítség nekünk. Kezdetben egy 30 automatizáció futott, azoknak a legjava azt csinálta az állomásfigyelés, kerékpár rendelkezésre állásnak a figyelése, ebben kezelte jegyeket automatikusan, de aztán most már 80 ilyen automatizáció van körülbelül a rendszerünkben. Ezt a mi kis házi IT-saink hegezgették össze, úgy, hogy igazándiból a Metainfel vagy az Atlassiannal nem kellett nekünk különböző egyeztetéseket csinálni, tökre jól tudtuk ezeket az automatizációkat létrehozni, parametrizálni, ilyesmi. Például ez a
későbbiekben majd erre is kitérek, ez a bérléssel kapcsolatos problémák kezelésében volt a legfontosabb, a leglátványosabb és nekem a legkényelmesebb. És már látni is, hogy 13 000 futása van ezeknek az automatizációknak, 3 000 végrehajtása per hónap. Ez egy átlag. Nyilván, amikor nagyon bedurvulunk, majd jön a szeptember általában a legdurvább bérlés szempontjából, akkor ezek a számok egy kicsit növekedni fognak. Ezekhez az automatizációkhoz be kellett integrálni különböző rendszereket kívülről. Google Cloud-ot használunk, és nyilván a partner interfészt, a Nextbike-nak ezt a bérléses szoftverét kellett beintegrálnunk a rendszerbe. Itt a Sargeras nevű kis segédprogramunkra fogok kitérni. Ezt a remek nevet a kis IT-sunk adja, általában vagy ilyen germán mitológiából választ neveket, például Midgard, ilyen segédprogramunk is van. A Ragnarök még nincs, ezt lehet, hogy egyszer majd azt is beveti, de szerintem ez a Sargeras, mint hogyha ilyen World of Warcraft lenne, mert úgy tűnik, gondolom egy ilyen szörny, mert általában így választja ki ezeket a neveket. Szóval a Sargerasra fogok kitérni, hogy az hogyan és mennyiben segít nekünk a töménytelen mennyiségű jegy kezelésében. Itt látni is ezen a kis statisztikán, hogy az ügyfelek által bérléssel kapcsolatos hibák, az a kék pálcikák, és mi az, amit ezzel a Sargerasszal automatikusan, félautomata egyébként a rendszer, kezelünk le. Tehát azt lehet mondani, hogy több mint a felét a bérléssel kapcsolatos hibáknak most már ezzel a Jira általunk kreált automatizációjával tudjuk lekezelni. Itt igazándiból én ehhez értek a programozáshoz, nem én a diszpécsereket szervezem, irányítom, jó magam is diszpécserkedek rengeteget. Tehát bejön egy hiba, itt látjuk egy ilyen hibajegy Sargeras által való kezelése, hogyan történik Jira automatizációval. Bejön egy hibajegy, ott még nem tartunk sajnos, hogy egy mesterséges intelligencia eldöntse arról a hibajegyről, hogy ez a panasz elfogadható vagy nem. Most még sajnos, nem tudom, meg különben mehetünk vissza a balettba ugrálni, hogyha az a mesterséges intelligencia átveszi majd a munkánkat. Szóval egy diszpécsernek el kell döntse a bejövő jegyből, a bérlésadatokból, a kerékpár állapotának, lakatállapotának az adataiból azt, hogy ez a panasz elfogadható-e vagy nem. Ha elfogadható vagy nem, akkor validátorokat építettünk a rendszerbe, ami alapján főkategória és alkategóriával magyarázható az elfogadás vagy az elutasítás. Miután ezek megtörténtek, akkor van egy ilyen gondosan kidolgozott táblázatunk, aminek megfelelően döntik el ezt a diszpécserek, hogy milyen fő és alkategóriát válasszanak a későbbi panaszkezeléshez. Miután ez megtörtént, akkor ez az egész rendszer átfut egy ilyen igazságtáblán. Na és itt ezt gyorsan elmondom, hogy egy ilyen jegynek a kezelése az nem csak annyi volt, hogy elfogadtuk a panaszt, mert lakathiba volt és nem nyílt ki a lakat, hanem a BKK a megrendelő kérésére itt rettenetes logikai kimenetek lehetnek. Lehet, hogy bizonyos esetekben a programnak a nyitott bérlést le kell zárnia, a Jira automatizáció hat a Nextbike Office bérlés szoftverére, és hogyha a diszpécser úgy döntött, hogy elfogadja például ezt a panaszt, akkor az automatika lezárja a Nextbike szoftverbe a bérlést, és megteszi a következő lépéseket. Ha kell, érvényteleníti a használati díjat, ha nem volt használati díj, akkor csak lezárja a bérlést. Ha a BKK úgy kérte, hogy bizonyos esettípusoknál kapjon az ügyfél egy automata sablon e-mailt, akkor azt is elküldi a rendszer. Ha azt kéri a BKK, hogy ő kapjon egy sablon e-mailt, mint üzemeltető góré, és abban legyen egy magyarázat, azt is megkapja. Ezeket a Jira Sargeras automatizáció előtt kézzel klikkelgették a diszpécserek, hát pokoli meló volt, rengeteg hiba lehetőséggel. Most azt mondom, hogy ilyen jegykezelése 3-7 klikkelés, a többit automatikusan elvégzi a rendszer. Ez hihetetlen nagy segítség nekünk. Ez a kis Sargerasunk, kérem szépen, ha jól látom, 28.598-szor futott le, ez a kis bérlés probléma kezelő automatizációnk. Hogyha ezt átváltanám klikkelési időkre, kiszámolgattuk, az 2500 órát segített nekünk az elmúlt október óta, mert október óta fut ez a program, 21. október óta, 2500 órát takarítottunk meg ahhoz, hogy enjoy the bright side of life. Köszönöm szépen, és köszönjük a Jira automatizációnak. Sziasztok!